Sziasztok! Én Bálint vagyok, és a Klasszik Kaszni legújabb részét látjátok. Mai bemutatónk alanya egy 1983-as Volkswagen Jetta. Az első generációs Jettákat 1979 és 1984 között gyártották. Lényegében egy szedán volt, amivel a Volkswagen célja az volt, hogy nagyobb közönséget nyerjen meg magának. A Mark 1-es Jettákat 7 féle erőforrással lehetett rendelni, melyek közül mindegyik sor 4-es volt. Ez a 83-as példány egy 1.6 literes benzines erőforrást kapott, ez 110 lóerő és 140 Nm leadására volt elegendő. Ennek a példánynak a különlegessége, hogy egy 5 fokozatú váltót kapott, amiben az 5. az Economit jelöli. Ennek a Jettának a beltere szinte teljesen eredeti, viszont épp felújítás alatt van. Ahogy eddigi videónkban is, ma is megszólaltatjuk az autó tulajdonosát. Át is adom a szót Hajba Imrének. Eperkének hívják ezt az autót. Ugye a rendszáma beszédes, ezt érdemes majd megnézni. Érdekesen passzol a színéhez ez a rendszám és az elnevezés, úgyhogy nem volt nehéz nevet találni neki. Egy kicsit családtagként kezeljük ezt az autót. 2016-ban került hozzánk egy barátunktól, és rögtön neki is fogtunk a felújításnak. A Borlai Buddies Garage csinálta a felújítást, 3 testvér, akik szerintem az első 5 autójuk között lehetett ez. Teljes műszaki tartalmat felújították, és közben kapott egy új fényt is, ami igazából nem gyári fény, de hasonlít az eredetire. Valamikor a múltban ezzel az autóval történt egy baleset, pontos körülményeit nem tudom, de a motorháztető az cserélve lett, és akkor lett lecserélve a gyári színe, és akkor tűntek el innen az oldaláról a csíkok is. Az új színe az hasonlított az eredetire, de ha jól tudom, nem volt pontosan ugyanolyan, mint ahogy ez sem pontosan ugyanolyan, mint a későbbi színe. Ez egy Kia gyári szín. A motor is teljes felújítást kapott, igazából nem volt rossz állapotban, tehát nagyon jól bántak vele az előző tulajdonosai. Mielőtt hozzánk került volna, kb. 10 évet állt garázsban, de nagyon odafigyeltek rá, hogy mindig be legyen indítva, és ugye az előző tulajdonostól megszokott akkurátussággal volt kezelve az autó. Úgyhogy nagyon jó állapotban vettük át, viszont ennek ellenére mégis minden fel lett újítva, tehát teljesen dirib darabra szét lett szedve, és a motort is felújították. Hát a felújításnak sosincs vége, mint tudjuk. Én most jelenleg a belső téren dolgozgatok, ezt már egy kicsit inkább ilyen magánszorgalomból, tehát ezt nem profi műhelyre bíztam. Az összes műanyagot majd szépen apránként föl kell újítani, kicserélgetni. Benne vagyok ilyen Facebookos klubokban, ahol folyton megy a cserebere, meg a vásárolgatás, úgyhogy apránként szépen össze lehet állítani. Még a kárpitozást majd rá szeretném bízni valami olyan emberre, aki érti a dolgát. Egyébként pedig műszakilag nagyon jó. A legtöbb ilyen Jetta 4 fokozatú váltóval van szerelve. Ebben egy olyan váltó van, aminek van 5. fokozata, bár nem úgy nevezik, hanem egy E betű van ráírva a váltókarra. Ezt gondolom, hogy az Economira akar utalni. Egy nagyon nagy áttételkülönbség van a 4. és az 5. között, meglepően nagy, és elég drasztikusan visszaesik a fordulatszám az 5. fokozatnál, úgyhogy nagyon gazdaságosan lehet vele menni, nagyon keveset fogyaszt. Nem mértem le, hogy mennyit, de nagyon keveset. A motornak a dinamikája az meglepően jó, és meglepően jó teljesítményre képes, tehát emelkedőn nem jön zavarba egyáltalán, nagyon jól húz, nagyon jól gyorsul, de az úttartásán érezni lehet, hogy ez egy régebbi konstrukció, egy picit imbolyog, és nem kifejezetten arra lett kitalálva, hogy az ember nagyon, nagyon gyorsan vegyen be vele kanyarokat. De ehhez képest egyébként egy nagyon jó autózós élmény vezetni. Érdekes módon a hely kialakítása, mivel kevesebb dolog van belegyömöszölve, gondolom technikailag, ezért egy sokkal tágasabb érzetű autó, mint ami ennek kinéz kívülről. Hát a másik autóm az egy terepjáró, az egy kicsit kevésbé öreg, és abban nem fér ennyi cucc. Szentendrén van egy retro múzeum, ahol sok autó is ki van állítva, és ők szerveztek egy autókiállítást, egy ilyen
egy ilyen találkozóféleséget, ahol eperke is ki volt állítva. Roppant büszke voltam rá, hogy a szebbnél szebb autók között ő is felsorakozott. Amióta nálunk van az autó, mi is gyűjtögetjük azért a személyes élményeket. Talán a legszignifikánsabb az volt, hogy az esküvői autónk ez az autó volt. Úgyhogy az esküvői fotón is ott piroslik. Aztán érdekesség még, hogy most nem is olyan régen, itt a Szentendrei szigeten forgattak vele egy videóklipet. Szinyai Dórinak a videóklipjének az egyik szereplője volt az autó. Azt szeretem a felújított régi autókban, hogy gyakorlatilag egy olyan autót kap az ember, ami újabb 30 évre menetképes tud lenni, és hát nem kevés örömet okoz az, hogy utánam fordulnak az utcán és megdicsérik. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, találkozunk legközelebb. Csergi, gyere, gyere, hopp, hopp, hopp.